Alig jelent meg az első néhány kormányzati óriás plakát a bevándorlásról. A fővárosban többet már le is festettek közülük. Sajtóinformációk szerint az Együtt aktivistái is részt vettek az akcióban. Az európai baloldal ennél is tovább ment, 2000 forintot ígér mindazoknak, akik fényképpel igazolják, hogy megrongáltak egy ilyen hirdetést. A kormány szóvivő hangulatkeltésként értékeli a történteket, és vizsgálatot ígér. Civil ruhás nyomozók helyszínelnek a fővárosi Dagály-strand közelében. A kormány bevándorlásról szóló nemzeti konzultációja részeként kiragasztott óriás plakátot festette le valaki. Ezeket szaggassák le, írjanak rá a tetejére. Az Együtt már napokkal korábban megígérte, hogy aktivistái le fogják tépni az általuk gyalázatosnak és cinikusnak tartott kormányzati hirdetéseket. Az Európai Baloldal Munkáspárt 2006 vezetője még ennél is tovább ment. Közleményében vérdíjat tűzött ki a plakátokra, amit később pontosított. Politikai vérdíjról van szó, hangsúlyozom, és idézőjelbe tettük. A szervezet 2000 forintot ígér minden olyan fényképért, amin a letépet vagy lefestett kormányzati hirdetés látható. Vajnai Attila azt hangoztatja, a kormány és a fasiszta szervezetek történelmi példaképeikhez hasonlóan bűnbakot keresnek a védtelen bevándorlókban. Az elnök a fotókból augusztusban kiállítást ígér. Hogyha egy választási kampányban a pártok megtehetik azt, hogy 1-2000 forintos a vacsorára hívják a választókat annak reményében, hogy az adott választók az adott pártra szavaznak, akkor úgy gondoljuk, hogy mi is megtehetjük azt, hogy ösztönözzük a választópolgárokat arra, hogy fejezzék ki nem tetszésüket a kormány politikájával szemben. Elérte a visszaküldött kérdőívek száma 400 ezret. A kormány szóvivő azt mondja, a visszaküldött kérdőívek felét már fel is dolgozták. A 200 ezer válaszból pedig az látszik, az állampolgárok 90%-a támogatja a szabályozás szigorítását a Magyarországra illegálisan bevándorlókkal szemben. És talán nagyon érdekes dolog, de egyértelmű 90% fölötti támogatottságot élvez az, hogy a esetleg felmerülő munkaerő kérdéseket, népesedési kérdéseket ne bevándorlással, ne a migráció engedélyezésével, hanem családtámogatási eszközökkel oldjuk meg. A Fidesz debreceni országgyűlési képviselője pedig arról beszélt, hogy a hajdúsági város az egyik legérintettebb terület a menekültügyben. Pósán László szerint az ott élők úgy látják, a kormányzati szigort elutasító baloldal nem a magyar emberek oldalán áll. Keresetlen szavakkal azt is elmondták, hogy akik ilyet mondanak, azok költözzenek oda. Miért osztassanak oda menni mondjuk egy menekültábor mellé, lakjanak ott, tapasztalják meg azt, hogy mi mindennel jár mindez. Ez egy nagy hazugság. A Gyurcsány párt szerint a kormány már előre megírta a nemzeti konzultáció végeredményét. Ezzel a plakátkampánnyal nem várták meg egyébként az úgynevezett nemzeti konzultációnak hazudott közpénzből folytatott PR sorozatnak a végeredményét. Előre le voltak gyártva a szlogenek, megvolt a prekoncepció, mint az 50-es években. A szocialisták a válaszadók száma alapján kormányzati kudarcot emlegetnek. Az pedig egy kifejezetten aljas húzás a magyar kormány részéről, az idegengyűlölet szításával próbál a saját politikai nehézségein úrrá lenni. A Napi Gazdaság információi szerint az is elképzelhető, hogy lezárják az ország déli határát a bevándorlók előtt. A kormány szóvivő ezzel kapcsolatban úgy fogalmazott, idézzük, bízunk a legjobban, de készülünk a legrosszabbra is.